Sziasztok, én Harcos Dév vagyok, és itt vagyunk egy újabb része, amiben ezt a szervet fogjuk bemutatni. Ennek a IP-je az a play.ebsg.net. Ez ugye a leírásban is benne lesz az IP. Nem tudom, mit jelent, de ezzel megnézem. Amúgy itt kéne lenni egy speednek, csak ugye berendeztem egy kicsit, és valahogy eltűnt. Hát nem volt semmi. Mindegy, akkor csak hova menjünk, parkúrozzunk. Nem tudom, ez mekkorára visz, hogy hova visz ez a jó parkocska. De annyit tudok, hogy nem szeretek parkúrozni, mert tök jó vagyok benne. Baszki. Nem kellene elbíznom magam, de én elbízom. Bár nem kéne. De jó vagyok benne, csak könnyebb lenne is speeddel, mert ez egy olyan szerve, hogy itt mutassa a speedet. És akkor sokkal könnyebb. Ezek sok angol, azt sem értem, mit beszélnek. Jelen nagyon nehéz. Ezt lehet, hogy csak speeddel lehet. Ja. Csak speeddel lehet átugorni. Pedig ha ez a felbűnöd, ki tudja, mi van ott. Mi lehet? Levegőt. Nem kapok levegőt. Hát, bocs, megy a tévé. De ez mi? Kiadnám, hogy megy a videó, csak senki se érteni. Ugye, mind angol nem lenne jó választás. Mert ugye én nem értem őket, ők nem értenek engem. Nem nincs semmi. Ó, ez egy jó skin. Na. I. Pedig ez vicces lett volna neki. Tényleg nem jártam. Ó, szia. De van itt lányokkal. Welcome the Café de Muffin. Lehet kávét, muffint rendelni. Oh. Thanks for... Hol a kávé? Ó, van. Nem adnak kávét, úgy látszik. Nem értem, mi van ezzel a szerverrel, úgy. Na de mindegy. Milyen szerver akarják lenni? Nem köt le ez a szerver. Nem szeretem. Kis parkour megint. Most nem bízom el magam. De én vagyok a legjobb. Nem vagyok. Vannak jó parkodósok, abban most csinálok egy olyan videót, szereplőválogatáskor, hogy kihívás parkour. Ez nem, pedig ez valami Hunger Games-nek kéne lennie. Mert szeretem. Tudok még egy az sglbsg.net vagy .com, nem tudom. De az is egy nagyon jó. Szeretem. Mert Hunger Games-ek vannak.
milyen jó skinek van ezeknek. Honnan szerezhetik. Ja, meg van az Increase-ból le kell tölteni, csak nagyon nehéz, én is letöltöttem. Csak egy nagyon fos volt. Letöltöm, bántam, mert igaz, hogy fos volt, de most jó lenne, hogy skin nem egy ilyen. De egy ilyen, ez nagyon jó skin. Na akkor. Ez azért ennyi lett volna, hát egy ilyen bemutató, aki akar vele játszani, mert megoldja. Ha minden az jó, na akkor az IP-je live.lbsg.net. Akkor én arcos Dév voltam. Sziasztok!